Hol van apa? Csücs. Megmutatod, Sherry, hogy van, hogy ez elment vadászni? Elment vadászni. Először ez meglőtted, hazavitted. Másodkézével megmutatja, hol van a Iti-piti-piti, megette. Apádnak nem. Megette. Úgy, igen. Egyél te is egy kicsit sár. Sherry, egyél. De nem szépen. Sherry, Kaját, szerves. Tészta. Tészta. Nem kell már? Jól laktál? Sherry, tészta. Sherry, túrórudit. De először még nyusit eszel, vagy valamit, tök mindegy, csak hüljél egy picit, jó? Lennél, és akkor majd úgyis víz. Egészséges, Sári. Mi történik itt? Fizet, vagy Nem. Fukizol? Igen. Letett a nadrág. De nem kell ráfogni szegényekre. Igen, a kénes kérdéseket. Azt mondja apa, tehát apával szokott a fű. Sára, hol van a vau-vau? Sári. Sára. Hol a Sári? Elbújt? Elbújtál? Ugye. Hülyél oda. Jó, de Vagy a tányért veszed magad? Igen, inkább magamhoz veszem. Akarod. Üljetek le, ti is nyugodtan.